Nem, az átkukucskát. Nézd meg, milyen aranyosok. Ugye milyen kis cukik? Cukik. Kis puha kis kacsácskák. Lesimogatod őket? Nem bántjuk a kis kacsákat. Csak ott megy, ott jön a szemek. Ott vagy. Ugye milyen kis aranyosak? Nézd, az meg fölmegy a fészbe. Fölugrott. De a gambok is fölülni mennek. Szerinted ők is fürdeni mennek? Aha. Mit csinált a kis kacsa oda? Nem tudom, mit vitt oda. De egy kicsi tojást ő is. Ő is bemászik anyukája alá, látod? Bemegy melegedni. Látod? Anyukája csinált neki kis fészket a tollából.